egy kripta különben sem olcsó. Legkevésbé a főútvonalon. Nem kell neki a főútvonalon lenni. Az a fontos, hogy betonból legyen. Betonozva? Szokatlan, kérem, de azért lehet. Borsos ára lesz. Nem baj. Továbbá. Kell bele egy cső. Miféle cső? Magam sem tudom. Mint egy kémény, mint egy kürtő, mint a hajókon, vagy amilyen a borospincékben van. Szabad megkérdezni, miből legyen a cső? Azt már önöknek kellene tudni. Palából jó lesz? Vagy inkább kitéglázzuk? Ön mit ajánl? Én semmit se értek az egészből, de a legkézenfekvőbb volna a pala. Legyen pala. Továbbá be kellene vezetni a villanyt. A villanyt? Minek villany? Jó kérdés. Hogy ne legyen sötét.